én mindenkinek azt tanácsolom, hogy mielőtt mondana, tenne valamit, vegye kezébe az iránytűt, kicsit a lelkismeretére hallgasson. Ugye botrányok, nehézségek mindenütt vannak. Hát persze gyerekvédelmi központban is vannak. Hát jó 20 évvel ezelőtt fiatal pár jelentkezett hozzánk nevelőnek. És nagyon aranyosak, kedvesek is voltak, ezzel nem volt baj, de a férj egyszer csak nagyon berugott. És ugye hát ez elég botrányos volt. Hát, próbáltuk ugye nem észrevenni, van egy székely vicc, nem tudom, hogy szabad elmondani itt a kápolnában, hogy az atyafi menjen hazafelé, és azt mondja, hallom, hogy sup, meg tovább, se megint sup. Fordulok meg, és ha nem engem ütnek, na. És hát ugye jó pedagógus szerintem így csinál, hogy minden supra nem fordul, nem reagál le, mert legtöbbször az, aki valamit vétett, az magától kijavítsa, tehát rendbe rakja. Na de itt még egyszer volt egy hét múlva megint sup, és akkor olyan súlyos volt a probléma, hogy a feleség összekapakolt, és elment, és hát, hogy mondjam, jöttek a kollégák, hogy ezt a munkatársamat rúgjam ki. És lejöttem ide a kápolnába, és elgondolkoztam, hogy igen, uram, tehát te a példáddal tanítottál, nem csak a szavaddal, mert ott a kereszten, hogy te elkezdted volna kirúgdosni az apostolaidat, hát én nem biztos, hogy pap lennék. De az a szép, hogy te nem adtad fel ott a kereszten sem. És akkor felmentem ehhez a munkatársam, és elmondtam, nézd, én a gyerekeimet nem arra szeretném megtanítani, hogy ha majd a férjed, a feleséged, ha berúgott, vagy valami butaságot csinálod, akkor te rúgj ki, hanem azt szeretném a gyerekeknek megmutatni, hogy ha van egy probléma, azt meg kell oldani. Imádságos szeretettel. Na, azt hiszem, az elején azt hitte, hogy én szívatom vagy csak cinikuskodok vele, de aztán végül megértette, hogy nézd, mondtam, én inkább odaadnám egyik kezemet, csak azért tudjuk megmutatni a gyerekeknek, hogy van felállás, újrakezdés, és helyre lehet hozni még egy ilyen súlyos hibát is. Hát azt mondja, atya, én már voltam kétszer elvonókúrán. Hát persze gondoltam magam, ezt hamarabb is elmondhattad volna. Na de hát mondtam, hogy nézd, Jézus azt mondta, bármit kérünk az ő nevében, megadja nekünk. Most én nem hiszem, hogy Isten azt szeretné, hogy te az útszélén egy sáncba halljál meg, feleségettől elhagyva meg minden, nem? Tehát Isten biztos azt akarja, hogy te talpra állj. Akkor letérgyelt, elvégezte a szentgyónását, feloldoztam, és mondtam, elég tétel, elmenjünk itt, van egy kórház 50 kilométerre Dévától Zámon, ahol elvonókúra van, és elvégzett, ugye egy nagy könyvbe előírja azt, hogy ez a penitencia. Na, feloldoztam, beültünk az autóba, útközben mondtuk együtt a rózsafűzért, imádkoztunk, megérkeztünk az otthonhoz, és hát, hogy mondjam, ugye még írták ott a papírokat, ott kötődötték, ismertem az igazgatónőt, ő befogadta azonnal. Felhívtam a feleségét, és mondtam, nézd, tehát én azt nem kérhetem, hogy te bocsáss meg, ez a te dolgod, ez a ti kettőtök élete. De azt kérhetem, hogy nézd, most eljött a kórházba, vállalja a kezelést, imádkozzál értem. És az odaadtam a telefont a férjének, az egyik sírt a telefon egyik végén, a másik végén. Aztán mondtam, most már eleget sírtak az én pénzemre, most már sírhatnak akár ingyen is, nem tudom. De felesége visszajött, és minden nap, egy hónapon keresztül meglátogatta a férjét a kórházba. A gyerekek írtak 80 valamennyi levelet, hogy nevelőbácsi, hisszük, hogy meg tudsz gyógyulni. Kivittük az oltári szentséget újból és újból hozzá, meg minden. És ugye, amikor hazajött, egy hónap után ki volt írva a szobába, Isten hozta drága nevelőbácsi. Most eltelt több mint 20 év, ez a kolléga a feleségével azóta is nálunk dolgozik, sőt egy nagy házat vezetnek, és hogy mondjam, azóta egy csepp alkoholt nem vett magához. Tehát, hogy ne eldobjuk egymást, nem egyszer használatos zsebkendők vagyunk, hanem hogyha valamit baj történik, akkor tudjunk egymáshoz irgalmas szeretettel lehajolni. Én azt hiszem, a média nagyon-nagyon felelős, mert ugye sokszor a filmeken keresztül az jön be, hogy hát van a jó és van a rossz, és ugye a fehér cápából abból sose lesz, a zombikból se lesz sose jó fiú, mit tudom, a terroristából se lesz jó ember, holott a Szentírás pont erről szól, hogy ott van egy Saul,
éjnek idején megy a damaszkuszi úton, hogy ideológiai, politikai alapokon gyilkosságokat szervezzen. Hát ugye nem csak ma vannak ott terroristák, Saul is egy terrorista. És Jézus átdöfött szívvel, átdöfött lábbal szembe megy ezzel az emberrel. Párbeszédet kezd. Saul, Saul, miért üldözöl engem? És tudjuk jó, ennek a párbeszédnek a vége az, hogy Saulból Szent Pál lesz, a népek apostola, aki élete végén megírja a szép szeretet himnuszt. Szeretet türelmes, szeretet mindent elhisz, mindent remél. Ó, szeretet nem is fog megszűnni sohasem. Na mostan én azt gondolom, hogy nem üldöznünk kell nekünk a rossz embereket, a bűnösöket, hanem szeretnünk kellene és segítenünk kellene, hogy felszabaduljanak a bűn alól. Tehát mennyivel szebb volt Saulnak a lelke, mikor írta a szeretethimnuszt, mint amikor agyonütötték Szent István, nem? Tehát mit érezhetett, amikor gyűlölet, harag, megérdemelte, megkapta, de többiek is megkapják. Valami ilyen hideg, kemény, nehéz lehetett Saulnak a szívébe. És mit érezhetett, mikor írta a szeretethimnuszt? Én azt hiszem fény, melegség, öröm. Hát a világtörténelem legszebb, legtöbbet kiadott költeményét írta meg. Tehát, hogy a költők királya Saul a szeretethimnuszával. Régebben megfürdettek, amikor volt, itt volt nagy hó, és engem is megfürdettek. És milyen jó volt, ugye? Jó volt? Na, ez a gyerek, ha milyen hamar tanul. El sem mondtam, már csinálja. De gondolom szeretitek Csaba. Igen. Nagyon. Mit jelent Nagyon. nektek ő? Nem is kell válaszolni. Adják a választ maguktól. Olyan, mintha a srácok. Tényleg, még maga a legszebb. Úgy van, hogy ezek a fiúk szeretnének balerinák lenni, nem? Lássuk! Csak rakjuk le. Te akarsz? Adjuk oda a táskát a többieknek. Na lássuk. Csak lehet, hogy most füstben van, és kicsúszik a kezemből, és elejtett. Hoppá! Na, integessünk. És szoktam, hogy megtanítom repülni. Nagyon egyszerű. Így a két kezével gyorsan kell így csinálni, és én kiszökök alól, és valamelyik fennmarad a levegőben. Na lássuk. Egy, kettő, na csináljad, mert így leesel, nagyon megütöd magadot. Na csináljad, na én elengedlek, jó? Egy, kettő, jaj, hát nem csináltad, leestél. Be akartok mutatkozni? Én Bettina vagyok. Szervusz, Adrián. Örvendek, hogy eltetszett jönni hozzánk. Nagyon boldog vagyok, hát nem is tudom, hogy mit mondjak. Bemutattam, ő az én kicsi társam. Hogy hívnak? András. Andráska, nagyon helyes fiú. Kis cuki, kislány. Bükös Nikoletta. Nikoletta. És te? Ő még olyan kicsi, neki még nem adtunk nevet, de majd ha megnő, ő is kap egy szép nevet. Vagy van már neved? Igen. Krisztina? Krisztina. Krisztina, na hajt! Ilyen kicsis már Krisztina. Piroska nevelőnét is mutassuk be. Piroska nevelőnéni, hát Dávid az ő saját fia. Igazából ő lányokat nevel, 7 saját lánya van, vagy gyereke van, és hát ugye a férjével, hát majd ha akarja, elmondja, hogy összebalhézott, és hát, hogy mondjam, összepakolt, és eljött hozzánk. És egy darabig a gyerekeivel, most már egy végzett, azt hiszem közülük. De a többiekkel együtt lakott, és akkor ugye, hát ugye jól viselkedett, és a gyerekek szerették őt, csak akkor, de most kapott még 3-4 lányt. Most van 5 sajátom, és 7 neveltem. Na, a lányt, és akkor most munkakönyvvel alkalmazva van, és igazából fizetést is kap, meg mindent. Nekem mindegy, hogy valaki a vér szerinti anyukája neveli a gyereket, vagy bóti anyuka.
megfordult, tehát teljesen más életem van, teljesen más világban élek. Tehát Mi a legnagyobb van. segítség itt? Hát tulajdonképpen a legnagyobb segítség az egészben az, hogy ugye nagyon sokat kell adni a gyerekeknek, de 3-szor annyit kapok vissza. Vannak problémásabb gyerekek, vannak kevésbé problémásak, de hogy mondjam, tehát amit én adok, az 3-szorossával kapom vissza tőlük. Tehát, na, és mondhatni, hogy teljesen más életstílust folytatok, más életem van, mint ezelőtt, ami elmúlt. Itt igazi nőnek érzem magam, ami ugye otthon nem lehetett meg, itt tisztelettel szólnak, becsülettel szólnak hozzám, szépen beszélnek velem, ugyanúgy a gyerekeimmel. Szóval helyreállt akkor a igen, rend. most már helyreállt minden. Csaba testvért nehéz elmozdítani a gyerekek mellől, mert gyakorlatilag, amikor ott látom mellettük, akkor egy ilyen még inkább felszabadult gyerek jön elő, nem? Igen, hát ők olyan ugye vérszegény, hogy mondjam, szomorú gyerekek, ahogy látszik. Na de, hát most fel kéne függesszük a játékot, na. Te vagy a legrosszabb, legkisebb, na. De a bohóckodás vagy a gyerekekkel való játék az úgy magától jön, nem? Mert ezt úgy kevésbé megszokott tulajdonképpen egy paptól. Igen, egy 60 éves embernek benőhetett volna fejelágyat. Nem erre utaltam, nem akarom megsérteni. Igen. De hogy ezt olyan jól látni. Ez Ugye? mindig ilyen volt, ugye? Az emberről mondják, hogy homo ludens, játszó ember. És azt gondolom, hogy Jézus maga mondta, legyünk olyanok, mint a gyerekek, hát mi ne lehetnénk jókedvűek, vidámak. Múltkor voltál egy családnál, 3 gyerek van, nagyon aranyos gyerekek, minden, és az apa nem volt otthon. Az anyuka megkínált egy kávéval, én közben leültem, kicsit meggyámbáztam a gyerekeket, meg minden, és hát ugye hazajön az apuka, és azt mondja a gyerekeknek, hogy szervusztok, az oda jön hozzánk, és azt mondja, na, az asszony kínált meg valamivel, és mondom, hogy nem megkínál, de mi nem köszönsz a gyerekeidnek? Azt mondja, hát ő köszön. Hát mondom, azt nem úgy kell csinálni. Mondom, hát hogy? Hát mondom, amikor így hazajössz, akkor kicsit a gyereket meg kell csikizni, fel kell dobni egy párszor, játszani kell vele. Érezze, hogy nem hiába jöttél haza a munkából, hogy amikor jössz, te kaparja ez az gyerek a falat. Tehát a gyerek azt nem érzi, hogy te fáradsz, fizetést hazahozod, és leadod az asszonynak, és vesznek ezt, és kifizetitek a villanyszámlát. Ő azt nem érzi. Ő azt érzi, hogy tudsz-e örvendeni neki, tudsz-e játszani vele, meg tudod-e ölelni, meg tudod-e puszilni. És azt hiszem, hogy fontos lenne, hogy a szeretet dózist, amit egymás iránt érzünk, azt merjük is kimutatni, merjük emelni a mennyiséget. Egy nagyon kis kedves családi idillbe csöppentünk, mert hogy Tünde, aki velem szemben ül most, ugye 13 gyermeket nevelsz, tehát hogy te nevelőanya vagy itt a Dévai Szent Ferenc Alapítványnál, és itt ül mellettünk, akik közül 2 a sajátod, ugye? Jól tudom. És itt van velünk Orsi, akit viszont nevelsz, tehát ő nem a saját vér szerinti gyermeked. Mi a te történeted? És aztán majd rátérünk az övére is. Hát én most 12. iskolaéve, hogy itt vagyok nevelőnőként. Én 2006-ban ismerkedtem meg az alapítvánnyal. Csaba testvérnek az édesanyját ismertem, és nagyon-nagyon szerettem, mai napig is tanítassa, úgy tekintek rá, mint nagymamámra. És én lányanyaként jöttem ide először. Nekem a fiam megvolt már, amikor én bekerültem az alapítványhoz. Először, amikor eljöttem, és itt megláttam, hogy mivel kell foglalkozni, és hogy mivel csöppentem, azt mondtam, hú, ez nem lehet, én nem. Úgyhogy kértem csak a testvért egy hét után, hogy vigyen haza, én csak szerdai születésű vagyok, nekem ott volt a munkahelyem Taplócán a lánybent lakásban, és akkor mondtam, hogy hát ezt nem lehet csinálni, tehát ez képtelenség, hogy ezt így végig lehessen csinálni, reggel kellünk, és ennyi gyerekkel, úgyhogy nem voltam megérve a feladatra. De egy hónap után Tünde mégis visszatért, és azóta 12 év telt el, és még mindig itt van. Jelenleg 12 lányt nevel. Bejöttünk a lányszobába, ugye? Lehet úgy mondani? Sziasztok, igen. Sziasztok! Hogy csinál a ló, elkezdünk. Hát mert így csinál a ló. Hogy csinál a cicak?
Sziasztok! Hogy hívnak titeket? Denissa. Anna. Anna. És mióta vagytok itt a Tünde nevelőnénivel? Régóta? Igen. Régóta? És elmondjátok nekem, hogy milyen itt lenni? Meséltek egy picit erről? Jó. Jó. Természetesen mi sem jöttünk üres kézzel Dévára. Ha még emlékeznek, az EKO TV munkatársai is gyűjtöttek ajándékokat Böjte Csaba gyermekeinek, amelyeket aztán mi hoztunk el, nem kis örömöt okozva ezzel. El kell, hogy áruljam, hogy az EKO TV munkatársai tényleg nagy-nagy szeretettel hoztak be néhány dolgot a gyerekeknek, úgyhogy fogadják szeretettel, megmutatom, a kis autónkban hoztuk egyenesen Budapestről. Egy héti gyűjtés eredménye, kis apró dolgok, de hát ha örülnek a gyerekeknek. Csodálatos. Ezek elkélnek mindig egyébként. Kenguru maci még van. Hát már hogyne. Hogy szortírozzák ilyenkor Úgy van, nálunk egyébként? a fotball azért, legyünk őszinték, Na, ez az benne, fogyóáru. igen, szóval ez akkor jól Tehát jön. ezt mondtam is sokszor, hogy kapunk egy szép fotballt, csak akkor nekiállnak rugódni, az ember ajándékát szétrugni, szóval. De na most ez a rendeltetés. Mi az, amire a leginkább szükség van ilyenkor? Mert nagyon nehéz egyébként ezt is kitalálni, hogy mi kellhet a gyerekeknek, vagy az, ami mindig is. Hát, hogy mostan ugye én annyi szívességet tettem felétek. Van egy termünk, ahol szoktunk esténként mesét mondani a gyerekeknek, úgyhogy ezt a kezedbe ajánlom, keressél jó mesét. És olvassa hogy föl az esti mise után, Jó. akkor megkérünk, hogy tartsa egy mesét. Nagy örömmel megteszem. Ez a magyar nyelv. Te is olvasgathatod, nyugodtan betűzzed ki, mert most tanulsz. Igen. Errefelé is érvényes a mondás, hogy az ígéret szép szó, de ha betartják, úgy jó. Tehát jöjjön a mese Böjte Csaba gyermekeinek az én előadásomban. A kicsi Jézusról fogok mesélni egy rövidet. Amikor József észrevette, hogy Mária gyermeket vár, úgy döntött, hogy titokban elbocsátja, elköltözteti valahová messzire. De álmában megjelent egy angyal, és megnyugtatta, hogy bátran feleségül veheti Máriát. A gyermek Istentől való, mondta az angyal, és Jézus lesz a neve. Akkoriban a rómaiak úgy gondolták, pontosan meg kell számolni, hány ember lakik az ő Palesztina nevű tartományukban. Parancsba adták, hogy minden zsidó férfi menjen el abba a városba, ahonnan származik, hogy összeírhassák, számba vehessék őket. Amikor József Máriával megérkezett szülővárosába, Betlehembe, a város teli volt emberekkel. Názárettől utaztak odáig, és Mária már nagyon fáradt volt. A szülés órája is közeledett, és mindenképpen valami szállást kellett találniuk éjszakára. Abban a kis fogadóban, ahova betértek, a fogadós azt mondta, már nem tud szobát adni. De ha akartok, menjetek ki az istállóba, találtok ott bőségesen tiszta szalmát. Így aztán József az állatok mellett vetett ágyat Máriának az istállóban. Még aznap éjjel megszületett a kisfiú. Mária visszaemlékezett, mit mondott neki régebben az angyal, és Jézusnak nevezte el az újszülöttet. Különleges vászoncsíkba pólyálta a kis Jézust. Ez a pólya biztonságosan tartotta és melegítette a kis testet. Jézust az egyik jászolba fektették puha szénaágyra, ahol csak hamar elaludt. Jézust az Isten azért küldte, hogy megváltsa az embereket. Ő volt a megváltó, akinek az eljövetelét annyian várták és remélték. És nem palotában jött a világra, hanem egy istállóban, a kicsiny Betlehemben. Ha mindezek után kedvet kaptak volna egy jó kis gyerekzsivajra, ahogy Csaba testvér fogalmaz, gyámbászásra, ne habozzanak, látogassanak el Dévára. Legyen az szilveszter, vagy éppen egy átlagos hétvége. Meglátják, amit itt tapasztalnak, azt egy életen át nem fogják elfeledni.